Képzeld el, hogy mindössze néhány másodperc alatt eltűnik a stressz, az elméd kitisztul, és új energia áradja el az egész szervezetedet. Ez nem varázslat, hanem ősi tudás, amelyet a modern kutatások is alátámasztanak. Túl szép ahhoz, hogy igaz legyen. Maradj velem tovább, mert ma nem csak megmutatom, hogyan változtathat meg mindent egy egyszerű mozdulat, hanem mélyebben is belemerülünk ebbe a technikába, hogy teljes tudatossággal és bizalommal alkalmazhassd. Üdvözöllek ebben a bővített útmutatóban az egyik legerősebb akupresszúrás pontról, a Yin-Tangról, amelyet harmadik szemként is ismernek. Ez a videós forgatókönyv egy utazás az 1000 éves kínai és indiai orvostudomány hagyományain keresztül, összekapcsolva a neurobiológia legújabb felfedezéseivel. Ígéretem világos és ambiciózus. A végére nem csak pontosan tudni fogod, hogyan alkalmazd ezt a módszert lépésről lépésre, hanem megérted a fiziológiai mechanizmusokat, megizömöd a tudományos bizonyítékokat, hallasz több valódi történetet, és kapsz egy teljes tervet a mindennapi életbe való beépítéséhez. Ha valaha is túlterheltnek érezted magad a hétköznapi gondok miatt, munka, kapcsolatok, információáradat, ha kerestél gyors, természetes és ingyenes módot a test és az elme resettjére, ez az anyag éppen neked szól. Távozol innen egy olyan eszközzel felszerelve, amely valóban javíthatja az életed minőségét. Tökéletesen tudom, milyen érzés reggel felébredni egy nehéz fejjel, amikor láthatatlan teher nyomja az embert az ágyba. A gondolatok kaotikusan száguldanak, a szív gyorsabban ver, és a nap még csak most kezdődik. A modern világ gyors tempót diktál, ahol a demanding munka összefonódik a családi kötelezettségekkel, telefonos értesítésekkel és társadalmi nyomással. Krónikus fáradtságot, ingerlékenységet, esetleg indok nélküli szorongásos rohamokat érzel. Én magam évekig küzdöttem ezzel, próbáltam hosszú meditációkat, drága táplálékkiegészítőket, terápiákat, míg felfedeztem a Yin-Tangot. Ez az egyszerű pont lett a mindennapi mentőjövem, és tudom, hogy nem vagyok egyedül. Világszerte milliók, túlterhelt menedzserektől a nagycsaládos szülőkig fedezik fel ezt a technikát a gyors egyensúly visszaállítás eszközeként. Menjünk a lényegre, de ezúttal nagyobb mélységgel. Képzeld el a testedet egy dinamikus energiáfolyamként, a Kui folyójaként. A hagyományos kínai orvoslásban az áramlás blokkjai okozzák a stresszt, fájdalmat és fáradtságot. A Yin-Tang nyomásával felszabadítod ezeket a blokkokat, mintha kinyitnád a zsilipet. Ez olyan, mintha megnyomnod egy reset gombot az autonóm idegrendszerhez. Azonnal átváltasz a küzdj vagy menekülj módból szimpatikus, a pihenj és regenerálói módba paraszimpatikus. A hatások másodpercek alatt érezhetőek, mert ez a pont közvetlenül befolyásolja az agy prefrontális kérgét, szabályozva az érzelmeket és a koncentrációt. Kezdjük a pontos alapokkal. A Yin-Tang XHN3 pontosan a szemöldökök közepén helyezkedik el, közvetlenül az orrnyerek felett, abban a mélyedésben, ahol a homlok találkozik az orrhátával. A jóga hagyományában ez az ajna csakra, az intuíció és bölcsesség központja. A kínai medicinában a Du-mai meridiánhoz, kormányzó csatorna, tartozik, amely a gerinc mentén fut felfelé a fejhez, szabályozva a teljes Kui áramlást. A modern tudomány megerősíti, amit az ősi bölcsek ösztönösen tudtak. Kutatásáttekintések, például a 2018-as Medical Acupuncture-ben közzétett Kwon Li, amelyek a Yin-Tang akupresszúrát vizsgálták szorongás esetén, jelentős tünetcsökkenést mutatnak különösen műtét előtti állapotokban. Más tanulmányok kortizol csökkenést, endorfin, szerotonin és dopamin növekedést jeleznek. Például ez a pont stimulálása aktiválja a bolygóideget, ami mély relaxációhoz vezet. Palliatív betegeken végzett 2022-es kutatásokban a Yin-Tang akupresszúra a szorongás és terminális nyugtalanság enyhítésében több mint 86%-os hatékonyságot mutatott. Részletes technika lépésről lépésre. Keresd nyugodt helyet, ülj vagy feküdj kényelmesen. Csukd be a szemed. Védj 3 mély lélegzetet. Belélegzés orron 4 másodpercig, tartás 4-ig, kilélegzés szájon 4-ig. Helyezd a mutató vagy középső ujjadat, vagy mindkettőt,
pontosan a yin-tangra. Nyomd finoman, de határozottan, olyan erővel, hogy érezd a enyhe lüktetést vagy meleget, fájdalom nélkül. Tartsd 10-60 másodpercig kezdetben, később hosszabbíjad 2-5 percre. Lélegezz nyugodtan. Opcionális. Adj hozzá finom körkörös mozdulatokat óramutató járásával megegyezően a stimulációhoz, vagy ellentétesen a nyugtatáshoz. Mit fogsz érezni? Azonnali ellazulást a homlok izmaiban, frontalis és corrugator, gondolatok tisztulását, néha meleg hullámot a halántékok felé vagy az egész testben. Ez azért van, mert a yin-tang kapcsolódik a tobozmirigyhez, amely szabályozza a melatonint és a cirkadián ritmust. Életi példa. Egy ismerősöm krónikus migrénnel küzdött. Tabletták helyett a roham idején nyomta a yin-tangot. A fájdalom percek alatt enyhült a jobb keringés és agyi oxigenizáció miatt. Hasonlóan, idegsebészeti műtét előtti betegeken 2017-es kutatásban az akupresszúra jelentősen csökkentette a szorongást. A történelem lenyűgöző és réteges. Az ókori Kínában taoista mesterek a yin-tangra fókuszálva meditáltak a megvilágosodás elérése érdekében. Indiában az ajna csakra a materiálistól a spirituális felé való átmenetet szimbolizálja, aktiválása felébreszti az intuíciót. Még az ókori Egyiptomban is Hórusz szeme hasonló védelmet és látást jelképezett. Ma ezt a pontot Shiatsuban, Japán, Suokban, Korea és reflexológiában használják világszerte. A előnyök konkrétak és kutatásokkal alátámasztottak. Stressz és szorongás csökkentés. Áttekintések 40-50 IO-s tünetcsökkenést mutatnak percek alatt. Csökkenti a kortizolt, aktiválja a paraszimpatikus rendszert. Jobb alvás. Este nyomd, szabályozza a tobozmirigyet, megkönnyíti az elalvást akár inszomniánál is. Nagyobb koncentráció és tisztánlátás. Tökéletes szellemi munka előtt. Aktiválja a prefrontális kérget. Fejfájás, migrén, arcüreg problémák enyhítése. Javítja a nyirokkeringést és véráramlást. Érzelmi egyensúly. Csökkenti az ingerlékenységet. Segít szezonális depressziónál. Továbbiak. Egyes kutatásokban segít magas vérnyomásnál, aritmiánál, akár palliatív ellátásban. Változatok haladóknak. Kombinált boxlégzéssel. 4-4-4-4. Vizualizálj indigókék fényt, amely megtölti a fejet. Ajj hozzá illóolajakat, levendula az ujjra. Meditációban. Fókuszálja pontra 10 percig. Valódi történetek. Fórumokon és kutatásokban emberek legyőzik az inszomniát évek után, sportolók nyugtatják idegeiket verseny előtt, szülők csendesítik hiperaktív gyerekeiket, biztonságos 5 éves kortól. Hírességek, mint Gwyneth Paltrow vagy Oprah beépítik az akupresszúrát a wellness rutinjukba. A yin-tang kapcsolódik az epehólyag meridiánhoz, döntések, bátorság és az ajurvéda éteréhez, lehetőségek tere. Analógia. Ez az agy, F5, billentyűje refresh másodpercek alatt. Ha szkeptikus vagy, állítsd meg most és próbáld ki. A különbség tapintható. A tudomány mélyebben. Neuroképalkotás agyi aktivitásváltozásokat mutat. A fájdalom kapuelmélete magyarázza a reliefet. Hormonálisan. Boldogsághormonok, növekedése. Napi rutin bővítve. Reggel. 2 perc energia és fókuszért. Délben. Gyors reset szünetben. Este. 5 perc alvás előtt. Kövesd naplóban. Stresszskála 1-10 előtt, után. Mítoszok cáfolva. Nem csak placebo-s hampontos kutatások valódi hatásokat mutatnak. Univerzálisan biztonságos, nem fáj megfelelő technikával. Összehasonlítás. Gyorsabb és olcsóbb a terápiánál, mellékhatások nélkül a gyógyszereknél. A digitális stressz korában. Szempihentető órák képernyő után, sofőröknek, gamereknek, diákoknak vizsga előtt. Holisztikusan. Integrálja a testet, keringés, elmét, érzelmek, szellemet, intuíció. Hasonló a CBT grounding technikáihoz. Szenáriók. Irodában diszkréten az asztal alatt. Konfliktus után nyugalomért, utazásnál jetleg ellen. Biohacking.
kombináld Wim Hof légzéssel vagy hideg zuhannyal. Spirituálisan. Megnyitja a harmadik szemet. Sokan jobb intuícióról, élénkebb álmokról számolnak be. 30 napos terv részletesen. Napok 1 hét. Alaptechnika naponta 2x. Napok 8-14. Adj hozzá légzést és vizualizációt. Napok 15-21. Integráld stresszes pillanatokba. Napok 22-30. Kombináld más pontokkal, például Li4 a kézen. Kerülendő hibák. Túl erős nyomás, rendszertelenség, feszes vállak. Jövő. Alkalmazások emlékeztetőkkel, VR meditációk. De a lényeg, egyszerűség, csak az újat kell. Gyik bővítve. Hatás percekig, órákig tart, gyakorlással kumulálódik. Biztonságos terhességben, konzultáció után, gyerekeknek, időseknek. Képzeld el az átalakulást, nyugodtabb napok, produktív órák, mély alvás, öröm a apróságokban. Ez a Yin-Tang valós ereje. Palliatív ellátásban segít méltóságteljes búcsúban, csökkentve a terminális szorongást. Univerzalitás, siacsutól modern spákig, pandémia alatt mentett izolációs szorongástól. Gazdaságilag, ingyenes VS trágaterápiák. Ökológiailag, nulla hulladék. Végül, évek lott feszültsége elolvad egy pillanat alatt, helyet adva isteni tisztaságnak és vibráló energiának. Az elme megnyílik a végtelen lehetőségek felé, a szív mély békével telik meg. Ha ez mélyen rezonál veled, iratkozz fel. Ez befektetés önmagadba. Az igazi erő az egyszerűségben rejlik. Egy pont, egy érintés, harmonikus élet. Köszönöm ezt a közös utazást. Nézd meg a többi videómat pontokról, mint Haegu vagy Zhou Sanli. Folytasd az utat a legjobb önmagad felé.